Jóska. Az erdélybe dolgoztam aztán. Ebből a baltával így csaptam egyet neki. Egy csapásból az ilyen méteres fákat kivágtam. Aztán mentem egyszer. Rámos jött egy fa. Volt egy fél liter kis fáinka. Azt sajnáltam, hogy nézem, még megkozott az ormat. De volt egy, kiment a baltának az éjre. Nem tudtam kivágni a fát. Hát hittem a szomszédot, a drusbát. Aztán kivágta ő nékem, megértem a baltát. Mi hogy vág? De mutasd, hogy vág. Né! Fú. Né! Hát, erre vágom. Hány litert szoktál inni egy nap? 20. Mit? De mit? Vodkát. Mennyire veszed a vodkát? 50 év. 5-6-an? 5. Anyádéknak szoktál pénzt adni? Nem, pia. Komoly? Komoly. Azt nem szokott, semmi pénzt nem adom nekik? No, csá. Ha? No. Aztán külön szobádba. A legyezik meg. Rászállt a légy az orromra. Aztán No. Vettem a vodkát, az ilyen jó román vodkát. Iszok, mint állatot. Vágom a fát, a jó fát, a tűzre. Nézem most mennyit szereztem. Sétorat. hát ezek nem egy méteresek, ezek galjak. A tényleg olyat voltam. Jó, de én nem szeretem én a Szeretem. Vegyem fel. Aztán, lemettem a két alá. Te voltál. Ja, hogy nem csavartam. Oda is volt szeső. Ez a legnagyobb kurcsizán, csak olyan nem. Kurcsizán. Mint a forrázba. Várjál. Díjat kapott. Köszönöm, kapom vodkát, román vodkát. Olyan részeges voltam, hogy Attila haver, jó. A sírkövet hogy emelted fel? Mutasd meg, dobd el azt a rossz baltát. Mutasd, hogy vetted fel a sírkövet? Ne csináld. Lelőttek a sírkövet, amikor emelted fel? Ne, kitudtam vág a szemem. Na, aztán mutasd meg, hogy emelted fel a Nem sírkövet? hallucinál. Engem mészegezett? Kurtizán. Jaj, mészegezett. Én volt ilyen. Így alanyúltam. Aztán így felcsaptam a vállamra, hogy megmondom, hogy kivittem, még hallottam. Aztán te mit dolgozol így szabad napon, mikor nem kell sírkölt emelgessél, meg fávágál? Vodkát. Aztán nyomd.